Balázs, Balázs. Balázs. Mi ránk esett a választás, hogy ezt a kiállítást megnyissuk, és sokat gondolkoztunk rajta, hogy kéne megnyitnunk, és arra gondoltunk, hogy főleg az információról beszélnénk, Balázs. és az információ áramlásról. És úgy próbáltuk fölépíteni az egész műsort, hogy szóval sokat gondolkoztunk rajta, hogy végül is Balázs. hogy építsük fel magát a műsort. Balázs, vedd már fel. Arra való tekintettel, hogy hát tudjuk, hogy az ezred végén vagyunk, és felgyorsultak az információs áramlások, és Balázs. aztán azon gondolkoztunk, hogy kéne megnyitni ezt a kiállítást, és végül is arra jöttünk rá, hogy valamilyen szinten az információ áramlásról azt hiszem, hogy tényleg valamilyen módon meg kéne emlékeznünk, és Halló, tudakozó? akkor először Fekete Balázs telefonszámát először a számítógépről és az internetről nekem, hogy gondolkoztunk, működik a telefonja? de az internet Köszönöm, az ilyen köszönöm. szempontból azt hiszem, hogy nem érdekes. Akkor ezek után Balázs, te vagy az? Balázs, mondom, ezek után gondoltuk arra, hogy Balázs, te vagy az? valahogy a telefon. Balázs, telefonodnak. Balázs! Ja, Balázs, el kell beszélni most már ezt a kiállítást, meg itt van a környéken. Ja. Gyertya. Igen. Gondolkoztál már valamin? Hát én szerintem ez a mobiltelefon dolog, ez valahol penge lenne, nem? Jó, de figyelj, Tóri, én internettel foglalkozom, szeretnék azt is belevinni. De most mondtam, hogy az internet az ilyen szempontból nem érdekel. De mégis megpróbálhatnánk, ne inkább. Hát nem tudom. Figyelj, tulajdonképpen sok munkával jár, hogy ne foglalkozzunk inkább vele, jó? Inkább maradjon ez, igen. Telefonálás. Telefon, mobiltelefon, és hát az információ, az amiről beszéltünk, nem? Az, államról, tehát igen, információ. És ez a mobiltelefon dolog, ez nagyon érdekes, mert ez egy csomó kérdést felvet, nem? De olyan nevente kapta meg a telefonszámodat, hogy a kiállítás megnyitó, jó? Na, hogy itt vagyunk, itt állunk most, és próbáljuk megfogalmazni végül is ezt, hogy az internet... Igen, mondja csak, telefonálok, jó, mondja hogy igen. A mobiltelefon, illetve az internet nem, azt mondtuk, hogy az nem. Az nem. Most mi nyitjuk? Olvasd fel azt a szöveget, légy szíves, jó? Mert a videókamera nem hallja. Ide a videókamerába. Sok elkapott sarjadív. És kezdtem még egyszer, jó? Mert ez nem volt jó. Nem látom. Nem látod. Nem nincs valaki, akinek jó szeme van? Te képes vagy látni? Ha képes vagyok. Elképesztő dolgok, amiket